2021-et írunk. Immár 4 éve, hogy véget ért a történelem legvéresebb és egyben leggyorsabb háborúja. Csupán 2 hétig tartott, és nem fegyverropogástól, hanem néhány gombnyomástól, majd a bombák légből lefelé ívelő füttyétől és becsapódásától volt hangos. A nukleáris és vegyi támadások ellehetetlenítették a közép- és kelet-európai, stratégiailag fontos városokban az életet. Hiába volt Magyarország független állam, a nyugati hatalmak szerint túl közel terült el az akkorra már orosz birodalomként ismert szuperhatalomhoz, amely 2015-ben magához húzta Kazahsztánt, Szíriát, Iránt, Pakisztánt, Kínát és Koreát. A Nyugati Unió persze nem tűrhette, hogy egy ilyen egységes atomhatalom jöjjön létre, ezért végzetes döntésre jutottak. És itt vagyunk mi, a 2 birodalom közötti még nagyjából életre alkalmas határvonalon. Életre? Nem tudom, ez élete. Az életben nincs már több munka, meghalunk. Ti vagytok Fecske és Tömlő, a felbérelhető stalkerek? Neked bármikor cicám. Lenne egy feladatom számotokra, nektek rutin munka. És hogy tervezel fizetni? Az attól függ. Hova kell menni és mi a fizetség? Az északi külvárosban 3 módon tudok nektek fizetni. Vagy 4 g porban, vagy 2 uncia dohányban, esetleg egy tártöltényben. Pontosan miről is lenne szó? Egy laptopról. Sikerült hozzá szereznem agregátort, úgyhogy most tudom tölteni ide lent is. Nagyon fontos információk vannak róla. Ami azt jelenti, minket ez egyáltalán nem érdekel, az sem, hogyha kenyeret vágsz rajta, csak a lényeg, hogy fizess ki minket. Oké. Fehér, kicsi, van rajta sárga matrica. És hol van a hely? A régi királyvölgyi kutatóközpont épület. A nagy fasz, én oda be nem teszem a lábamat. Teli van tucatfős hullarabló bandákkal, meg kibaszott mutásokkal. És akkor a biológiai hulladékról még nem is beszéltem. Felejts el. Szóval, Nem egy kis erdei kirándulásra küldesz minket, úgyhogy Szükség lesz a töltényre és a porra is. Meg 2 uncia dohányra. Meg 2 uncia dohányra. rendben, de csak akkor fizetek, ha kezemben a laptop. Hát ez nem így működik, babám. Előre a felé. Rendben vagyunk. Mire jöjjek? holnap 10-re. És hozd a többi motyót is. Rendben. Beszélnünk kell Kólával. Nélkül ez nem fog menni. Csak ti vagytok? Rég jártatok erre felé. Hát, ha ilyen szívés a fogadtatás, akkor ne csodálkozz. Na, menjünk be. Állj. Tudjátok, manapság már nem lehetek elég óvatos. Akkor is ki akarta pakolni a házat egy fosztogató banda. Bár ők maradék úton heverésznek. Tudjuk, tudsz vigyázni magadra. Ez viszont meló van. Felmegyünk egészen a királyvölgyig. Jól megfizethetnek, hogy egészen odáig merészkedtek. Itt a részlet, ha velünk jössz. 2 g por.
El kéne a szakértelmed. Na, szedd össze, amire szükséged van. Fél óra múlva nálam. Február 18-a. Újabb bevetésre indulunk. Ezúttal a környék egyik legveszélyesebb pontja felé vesszük az irányt, a Királyvölgy. Akkoriban biológiai kutatólabort üzemeltettek itt. A nukleáris légfertőzés elvonulta ellenére itt még mindig nem célszerű gázálarc nélkül mászkálni. A különböző anyagok által kibocsátott gázok megtartották a sugárzást, különös, mutációt okozó elegyé alakítva azt. Az épület körül lévő erdőség faunájának nagy része mára már messziről sem hasonlít a régi formájához. Hol martosó hideg, hol perzselő hőség kínozza az odatévedőket. Az anomáliák közt szerencsétlenül járt embereket sem kímélte a kor. Ők eszüket és érzékeik nagy részét elvesztve barangolnak a hegységben, jobbára magányosan. A város éppen ezek miatt még mindig lakhatatlan, még így 4 év után is a föld alá szorult a lakosság nagy része, vagy a városon kívüli mezőségi területekre lakját elbarikádozva. Vagy 20 éve azt mondták, ha lesz egy harmadik világháború, annyi ember marad utána a földön, hogy mind elférnek majd egy nagy fa árnyékában. Kár, hogy a fáknak már nincs árnyéka. Kőszeg, 2025. Fosztogató banda. Nem akarok vérfürdőt, kerüljük meg őket. Nézzétek, miket találtam! Letérdel, mindegyik, azonnal. Lássam a kezeiteket, fegyvereket földre. Letérdel, mondom. Te vagy itt a dagat ninja? Feküdjél le a földre. Oda gugolsz le ninja címbőre, nem oda! Oda, ahova én mondom, dagat ninja! Megértetted? Én vagyok a gúri ebben az erdőben, világos? Faszfej! Szomlányának! Ma bocsánat!
Fecske! Nézd! Adj már neki egy kegyelemlövést! A lónak a faszát, én erre nem pazarlok töltény, csak egy kibaszott mutáns. Ne szórakozz velem, annyi töltényed van, mint anyádnak. Te anyámat ne szidj ott faszikál, mert te meg életben nem találkoztál anyámmal. Ne szórakozz velem, bazd meg, lőd már le! Ezt a szerencsétlen, bazd meg! Bazd meg, lőd már Nézd le! meg, bazd meg, hogy ott kilöngél, mint egy szerencsét! Len. Hihetetlen, hogy képesek vagytok ezen vitatkozni. Naponta hányakat ölnek ezek meg. És arról nem is beszélve, hogy valaha ember volt ő is ugyanúgy. Megérdemli, hogy békében jusson át a túlvilágra. Szárom le a gecibe. Megérkeztünk. Innentől mindenki teljes készenlétben.